Éti csiga, gyere ki! Várunk téged ide ki! Eső után már biztos találkoztatok ti is csigákkal, és biztos azt is láttátok, hogy puha a testük, ezért is hívják őket puha testűeknek. Hogy merre jár egy csiga, onnan is könnyű észrevenni, hogy fényes, nyálkás nyomot hagynak maguk után. Ők ugyanis ezen a nyálkán közlekednek, és bőrizomtömlős, izmos hasukon mennek tovább. És ezért is hívják őket csúszó vagy haslábúaknak. A csigák érzékeny tapogatókkal vizsgálják a környezetüket, a felső kettő a szemük. Talán szoktátok látni is az apró kis fekete pettyet a tapogató végén, azzal érzékelik a fényeket és az árnyékokat. Alul a két rövidebb tapogatóval meg az útvonalat és az ennivalót tapogatják ki. Szedtem egy kis útifüvet. Az éti csigák ugyanis a lágyszárúakat, pitypangot, útifüvet és a hullott gyümölcsöket szeretik nagyon. Hát a csigúja szívesen megkóstolná. Látható, hogy az alsó kis érzékelő tapogatóival megtapogatja az ennivalót. Utána pedig reszelős nyelvével elkezdi megenni. A nyelvük felső része durva felületű, a szájpadlásuk pedig sima. A kettőt összedörzsölve pedig megörlik az ennivalót. A csigáknak mézből készült háza van. Ebbe húzódnak vissza, hogyha megijednek, vagy hogyha szárazság van, vagy tél. És ilyenkor egyébként egy megszáradt, nyálkás, meszes ajtót húznak a bejárat elé, hogy senki ne zavarja őket, se a szárazság, se a hideg. A szárazföldi csigák, mint az éti csiga, tüdővel lélegeznek. Neki is itt van a légzőnyílása. De vannak a vízi csigák, ők kupoltyúval veszik magukhoz az oxigént. Nem csak a szárazföldön vannak csigák, hanem vízekben is, például a tengerekben, óceánokban. És azokban jóval nagyobb csigák is élnek, például a vörös sisakcsiga, illetve az ujjas csiga. Hogyha a fülemhez tartom, furcsa hangokat hallok, sokszor azt mondják rá, hogy ez a tenger hangja. Valójában a csiga felerősíti a környezet zajait, és azt halljuk benne. Hallgassátok csak! A hazai édesvízben élő vízi csigák jóval kisebbek. Ők a vízben kopoltyúval lélegeznek, és vízi növényeket fogyasztanak. Csak a vízben érzik jó magukat, szárazföldön megfulladnak. Hölgyeim és uraim, elindult a csiga futam. A mesztelen csiga, a nagy mesztelen csiga már halad is, csak úgy lobognak a szemei. Az éti csiga pedig úgy látszik, nem óhajt előjönni. Valószínűleg a mesztelen csiga fog a célba érni. Gyerünk, ez az! Becsúszik mindjárt a győztes, igen, a célba ért, a nagy mesztelen csiga!